Szóval erős strandról csak ennyit. Most meg hát vagyunk 120 a faluban. Igen. És emlékszem rá, hogy 50 méter hosszú volt és 30 széles. Aha, nem 75? Hát 75 volt, de a mély-medence, ahol kezdődött, onnantól. Ja, onnantól volt még 50. Tehát ez a homokos, ez volt még egy ilyen plusz 20 méter. Igen. Na, és ez meg a Zsilipnek az egyik, igen, még egy gyerek, ha plusz vagy majd elmész. Na, itt is nem mi ketten, egyik barátnőmmel, ez is egy kis festi kislány, aki minden nyáron ott nyaralt. A divatcsarnok például annak idején a divatcsarnok ott nyaraltatta a dolgozóit? Vagy igen, a dolgozóit. És őket hívták egykabátos könyvesnek? Azokat hívtuk, az iparos ebben az mind egykabátos volt. Kőműves asztalos, például asztalos voltam, én is ez is egykabátos volt. Most az volt a helyzet, hogy azokat elhívtak a kőműves munkát csinálni. Külföldiek jöttek, most az mennyire létszámba, mennyire volt döntő, azt nem tudom, de voltak. Hát apu is mondta, hogy a nagyanyámnak azért volt az a tiszta szoba, mert ők is kiadták a vendégeknek. Tehát akkor azért valamennyire mégiscsak volt vendégsereg. Tehát, hogy a falunak ez egy kicsit ilyen turisztikai... Nagyon többen, is van írva ott is, hogy több kiadó szoba volt a faluba. Emiatt, hogy jöttek. Ugye akkor nem úgy volt, hogy lejöttek egy autóval, azt akkor hazamentek. Hát nem tudom, hogy honnan jöttek. Hogy ez a kicsi falu nyáron pénzhez jutott, mert hát az Alföldről rengetegen jöttek. Ugye nem mondta Éva néni, volt egy Szent Iványi boríték is, amin rajta képeslap, nem? Képeslap is. Meg boríték is? Boríték is, amiben értesítették, mit tudom én, akik újsághirdettés után jöttek ide nyaralni, értesítették őket a dolgokról, és azon is megvolt a strand, csak sajnos ebből nem maradt föl, és emlékszem rá, hogy ez volt a felirat, jöjjön Szent Iványra, vagy Szent Iványon nyaralni, pormentes lebegő szubalpin éghajlat. Ez volt rajta. Igen, de ebből nincs. Szóval nagy volt a forgalom, azt tudom mondani, mert a községekből jártak, jobban a fiatalok. Aha. A fiatalok jártak, megmondom én őszintén, nem idős emberek. Ja. De azt mondják, hogy még külföldről is jöttek, hát legalábbis Csehországból, meg Szlovákiából. Sok mindent mondanak, lehet, hogy egy-két ismerősének eljött, ugye, merre. Aha, de annyira akkor nem volt sok külföldi. Nem, ugye, merre. Csak a környékbelieknek. Ugye, mert itt azért túlságosan itt külföldi vendégek, nem mellé beszélés. De attól függetlenül voltak fizető vendégek, már hogy olyanok, akik nyaraltak, vagy így megszálltak, voltak, nem? Igen, hát mert az én szüleim is voltak, akik jöttek, hogy mondjak most ilyen falusi nyaralók, hogy mit tudom én minek. Igen, ilyet. Igen, ott kiadtuk a lakást, a szobát nekik. Ez az oldala volt a homokos, igaz? Igen, itt volt a csekély víz, és a mély víz az ki volt kövezve már. Meg az oldalon. Ja, hogy nem egyforma volt a vízmélység, hanem lefelé ment. Nem, a Zsilipnél 2 méternél több volt. Meg aztán a lovas vagy az ökrös szekerekkel, ugye mélyítették ki a ködröt, ott mentek a lóval, tökörrel, és akinek nem volt igája, az ment, az hányta a kocsira, mert kézi munkával készült. Akkor nem voltak gépek, itt minden kézi munkával, alsóval, minden. Akkor végülis az iparosok így szálltak bele, tehát ők nem tudtak beladni pénzt. Ők nem tudtak beszállni pénzügyileg. Szintén volt egy ilyen lapos terület, és azon volt 10 kabin. Most vigyázz, ne tévedj a híddal kapcsolatban. Állandóan cserélődött a víz, tudod? Igen. Melegvízű forrás. A falu összefogással csinálta. 80%-ig a falu csinálta. Én gyerekkoromban meg én is fürödtem benne. Még nem volt ennyire iszapos, volt egy olyan 2-3 méter szélességű, meg 2 méter mély.
Aha. Akkor még én is ilyen tudtam itt helyi gyerekekkel fürdeni benne. Sok embernek ez nyűg volt, gondolom, akinek nem volt érdeke, nem volt vendégszobája, annak ez nyűg volt, gondolom. Azért. Ugye a szegénység az rendesen volt a faluban. Ez a lényeg, hogy este ingyenes volt. Úgy hívtuk az egyik helységet, hogy mulató. Aha. A mulatónak volt egy nagy karzatja, azt az idősebbek ott egy citerára, meg aztán cigánzenére, esegről jártak a cigányok föl, ugye bőgő, mit tudom mi verték ott a dájdát. A fiatalok azok tudja, hogyha megszólal a zene, úgy, mint most, akkor is nem számított, hogy van, mint van, azok akkor is táncoltak. Ennek valahogy az a rendje. Mink, akiknek nem fizettünk be, meg kívülről a karzatról néztük, mert volt egy ilyen karzatrész, és onnan néztük. Aha. Onnan néztük, hogy ott táncolnak, mit csinálnak. Érdekes, hogy a falusiaknak ez egy szenzáció, úgy gondold el a falun akkor, úgyhogy például egy vasárnapi szórakozáshoz kiültek oda a domboldalra, és akkor nézték a fürdőzőt. Mondják, hogy az egyik szót nézték, mondta, hogy mi az budogóban. Minden hétvégén cigány zene volt. Igen. Bálok voltak, lehet, hogy mondtam Béla bácsi is. Hogy igen, hogy volt. Hát mi az a bál? Hát lehet, hogy ott a 4-5-ön egy-két ilyen dinamóba ottan, vagy ilyen kezes lábasba ugrálgattak. Ha voltunk 15-en, 20-an, vagy mondjuk ez kis számmáma, de hát mondjuk akik hogy mondjam neked, hogy mondjam most az úri országos intelligencia, vagy mit tudom én, mert a falusiak is külön. Igen. Azok mondjuk így nem volt legyűlés. Így nem volt legyűlés, mondjuk az ilyen vállal. A más volt. De ezek olyan kemények voltak, és olyan távolságot tartottak, tehát ők a alsósok csak parasztok, ők a nemesek. Ott nem volt kapocs, így nem vehetett el parasztlány. Vagy például a kocsmába, ha a nemesek mulattak, akkor a parasztok így nem mehetett be. Gondolom cigányzene lehetett, vagy valami magyar nóta. Igen, azt mondta, hogy az volt, hogy honnan is jöttek? Azok Ecsegi. Igen, azt még úgy emlékszenek is, talán még a nevére is az embernek. Aha. A szegények meg dolgozni kell. Igen, napközben dolgozni. Az tulajdonképpen, hát mondjam, hát a középosztálynak volt ugye az úri osztály, a pedagógusoknak Igen. De mindenki volt, mert este meg mindenki fürödhetett. Én csak egy videó. Este mindenki fürödhetett, úgyhogy oda mentek a falusiak, lefürödhetett. És hogy lett ennek tulajdonképpen vége? Meg van róla győződve, hogy ott igenis a katonák oda beleöntötték az őszereiket. Azt mondják ugye, hogy a németek, hogy nem volt túl sok német a faluban, ő 12-ről beszélt. Nem sok német volt a faluban, megszállottak. És még akkor is azt mondta, ha Hitler nem lett volna meggyőződve, hogy megnyerjük a háborút, akkor nem engedte volna a katonáit a frontra, de ott a V1, V2, nem tudtuk, hogy mi az meg a V, mit tudjuk. Jaj, de jó volt. Senki nem tudja, hogy valójában van. Így van. Vagy volt-e. Igen, hogy oda öntöttek aknát, vagy lehet, hogy egy-kettőt behajítottak, akik találtak elképet kézigránátot, vagy mit tudom én. De hogy oda öntöttek volna, kimondottára nem. Fogták magukat a búzatábla között, aki olyan volt, hogy idegenből jött, hát ott arra elsétált este felé, vagy mit tudom én. Nem mondták, hogy nem szabad menni, vagy eldobja a csikket. Nem dobtak el csikket, ez mese csak. Aha. Nem az, hogy nem volt néha tűz, vagy valami. Tűz volt, azért volt, hogy a biztosító. 44-ben még fürödt. 44 nyarán. 44 nyarán még fürödt. 44 nyarán még fürödt. És mikor ért oda a háború? Mert azért volt? 44. 44 őszén. Hát úgy november-december. November, igen. Igaz, az helytelen mert oda igenis nagyon sok lőszer lett bedobálva. Mikor a németek vonultak vissza, németek dobáltak oda, hogy nagyon sok ilyen. Igen, hát akkor olyan az volt
Azt kellett csinálni. Akkor most is kellett nem csak azt, akkor bizonyos, akik gazdaságilag úgy álltak emberek, megbélyegezték őket, és ugye akkor a vagyonaikat elvették, ha tudják, mi volt ez a... Igen, azt mondta. Mert hazajött, akkor még ő is mondta, hogy még ő is vitt 2 cserepet onnan annak idején, már akkor már rom volt az egész, még maradt 1-2 cserép. Szerinte csak széthordták? Vagy ő erről Hát meg van aztán győződve, hogy... széthordták, igen.